A hegy beszéd, a völgy csevej. Az ég figyel, hallgatni mer. A mélyben kis patak tanul, a kő a rend, a fény az Úr. Míg nő, dagad, követ csiszol, s a kis patak már nincs sem. A síkra ér, és szétterül. Maradna csermely legbelül, de hív a tér, a végtelen, erősebb, mint a félelem. És sok pataknyi vágy vonul, hullámhabokban bajnokul. Legyőzni messzit és hovát, elérni óperenciát, hol úszik majd álomhajó, s tengerbe tér a bölcs folyó.